iskolánk Csuzi Klaudia 8. osztályos tanulónak kiváló tanuló és sportoló munkájáért kiváló tanuló és sportoló címet adományoz. Gratulálok! Kiváló sportoló díjat kap Burger Donát 4 év alatt elért kimagasló sporteredményeiért. Kiváló sportoló címet adományoz Smölc Márk Xavérnak, szintén a 4 év alatt elért kimagasló sporteredményeiért is. Tibola Rékát szintén a 8 év alatt elért kimagasló sporteredményeiért díjazzuk. Gratulálok! Nagy Bettinának 8 év alatt elért kimagaslott sporteredményeiért szintén díjat adományozunk. Pap Ágotának szintén a 8 év alatt elért kimagasló sporteredményeiért díjat adunk. Dicsérő oklevelet kap Farnadi Gergely kiemelkedő sporteredményeiért ebben a tanévben. Scheffer Viviennek szintén ebben a tanévben nyújtott kimagasló sporteredményeiért. Deák Dánielnek szintén az idei tanévben nyújtott kimagasló sporteredményeiért. Takács Rolandnak szintén az idei tanévben nyújtott kimagasló sporteredményeiért. Dózsa György Általános Iskola kiváló sportolója címet Smölc Xavér kapja. Gratulálok! És ugyanezt a díjat a Dózsa György Általános Iskola kiváló sportolója címet Burger Donát is megkapja. Gratulálunk neki is! Lányok közül pedig Csuzi Klaudia nyerte el ezt a címet. Gratulálunk neki! Szülői munkaközösség tagjai közül Jakics Andrea szülőnek szeretnék megköszönni a 4 éven át nyújtott kimagasló munkáját és segítségét iskolánk iránt. És Smölcné Senkár Hajnalkának is köszönjük a sok-sok éven át nyújtott segítségét. És Gulyás Jolán Erzsébetnek is nagyon köszönjük az önzetlen odaadó munkáját.
Diák önkormányzat részéről pedig szeretnénk Kalló Kingának megköszönni a 4 év során végzett kimagasló közösségi munkáját. Minden évben át szoktuk adni az adott évfolyamnak legeredményesebb tanulója címet, és ebben az évben Csuzi Klaudia érte el kiemelkedő tanulmányi munkájáért évfolyam első címében részesül. Kedves szülők!